Na sziasztok, Gabó vagyok, és ez itt egy újabb csatornának a pályafutás megkezdése, ahogy lehetne mondani. Ez egy ilyen kis bemutatkozó videó akar lenni, én Gabó vagyok, és szeretnélek titeket szórakoztatni. Sokszor fogok Minecraft videókat csinálni, így naponta egy-kettő videó itt talán belefér, igen, a ti szórakoztatásotokra. Pár haverral is fogunk játszani, ilyenek. Szóval, igen. Ha valami játékot akartok, hát lesznek kivárjátékok, hogyha jobban beindul a csatorna, meg ilyenek, de ti is megmondhatjátok, hogy milyen videókat szeretnék, és a többi, és a többi. Igen. Lesz minden hardcore survivor, ilyen kreatív pályák, kivégzése, meg ilyenek, úgyhogy nem lesz hiány ilyen ökörségekbe. Most is így a sivatag közepére így építettem ilyen netherbrick-es szarságot, nem mindegy. Remélem tetszeni fognak a videóim. Arra én most nem kérlek meg titeket, hogy lájkoljatok meg, iratkozzatok fel, meg mint a többi ember, ugye tudjátok, mindig ezt szajkózzák. Persze, ha tetszett, akkor feliratkozhatsz, nagyon örülnék neki. Nagyon, hogyha lájkolnátok is, meg ilyenek, de mondom, nem muszáj, szóval nem vagyok ennyire ilyen hírnév éhes, na mindegy. Én csak azért vagyok, hogy szórakoztassatok titeket, és akkor majd csinálgatok videókat. Remélem tetszeni fog. Hát akkor ennyi lett volna a bemutatkozás, majd a többi videó szerintem jönni fog hamarosan. Sziasztok!